vagyunk a Liverpool ajándékboltjának oldalában, és lehet látni, hogy tulajdonképpen több korszak is megjelenik. Ugye Bill Shanklyt már a múltkor megismertük, és a fűzős bőrlabdát is, amivel egykoron futballoztak. Gerard Houllier az UEFA kupával, ha jól látom, látható. Itt van egy zászló, a régebbi Liverpool, még a Clemence Hatley-féle Liverpool karikatúrájával. A legnagyobb képek természetesen a 2005-ös BL győztes csapatról, Gerrard kezében a trófeával, de vannak mérkőzési jegyek is. Hát nézzük meg, talán például itt van az egyetlen elődöntő, amelyet elveszített a Liverpool a bajnokcsapatok Európa kupájában a 64-65-ös szezonban az Inter ellen. Ez egy idegenbeli mérkőzésnek a jegye. Liga kupa döntő jegyet láthatunk itt. Peter Beardsley önmaga dedikálta ezt a képet, saját fotóját. A fiatal Michael Owen aranylabdás létére csak ide lekerült, hiszen ő klub történetében csak UEFA kupát tudott nyerni, de a másik nagy gólzsák, Ian Rush is itt található. És ugye az is külön érdekesség, hogy Rafa Benitez mennyit öregedett néhány év alatt, mióta a Liverpool edzője. Olyan játékosok pedig, akik egykoron a trófát megnyertek, mint például Cissé, már rég nem játszanak ebben a csapatban. Itt vagyunk a Liverpooli Autómúzeumnál, és kiderül, hogy van, aki a sportosabb kocsikat kedveli a játékosok közül, van, aki inkább az erőre esküzik. Vélhetően ez a spanyol rendszámú kocsi, a valenciai rendszámú Rafa Benitezé lehet, családi autó, de hát ugye Xabi Alonso vagy Torres is akár spanyol rendszámú kocsival közlekedhetne. Meditálok, hogy vajon egy magyar százassal az itt jár Pityu feliratot melyikbe véssem bele, még nem döntöttem el teljesen, elvileg egyébként ezt a környéket ezt figyelik is, tehát abban a pillanatban, hogyha közelítenék és valami rossz szándékom lenne, rögtön rendőrök tucatjai zuhannának rám, de lehet látni, hogy a szurkolók is barátkoznak a gondolattal, hogyha jól futballoznának, akkor nekik is ilyen kocsiuk lehetne. Körbejárják, megcsodálják. Hát, igen, végül is valamivel járni kell. A busz elég ritka, villamost nem nagyon láttam, az edzőközpont messze van, nincs mit tenni. A vitrínből meglovasították a serleget, és most az utcán állítják ki. Ollót és szemetet tartanak benne. Ezért nyertek 5-öt, hogy elférjen a szemét is. Jó, és íme, a sosem kakilsz egyedül. Ezen is elgondolkodhat az ember, hogy vajon bizonyos szituációkban jobb-e egyedül vagy sem. De nem!